Hello, csak ilyen gyors bejelentés vagy mi. Rámentem a Minecraftre, és ez a... Nem tudom mi itten, ez a notice, ez a dolog ragadott itten, a notice, Minecraft 1.6-os is available for manual download. Please click here for more information. Raklikkantottam ide, erre rámentem. Do you want to open this link or copy it to your clipboard? Most kigyűjt ilyene. Aztán tettem, hogy open in browser, kinyitottam és nem ment. Aztán tettem, hogy másolás a vágólapra, és nem történt semmi. Please, ha valaki tudja, akkor segítsen. Nem akarok non-stop itten, hogy ez legyen. Szóval köszönöm, csak